Ezt félreértettem. Igen. Igen, de ez semmi gond, mert igazából ez nagyon jó, hogy mert ezt így mindenki elmondtad, félreérti, mert mert pontosan, tehát, hogy nem csak te ezt mindenki félreérti, mert olyan hihetetlennek hangzik. Egy teljesen ártalmatlan, normális párbeszédből óriási konfliktus vagy feszültség születik. Te mindig nyitva hagyod az ajtót, vagy másképp, hogy rosszul esett, hogy tegnap nyitva hagytad az ajtót. Vagy általában ezek a viták a semmiről szoktak szólni, akkor viszont fel kell tenni a kérdést, hogy mi az igazi bajod. Tehát, hogy van egy ilyen mondás, Igen. hogy ami az ADHD-snak jó, mindenkinek jó, mert hogy ő az első jelzője a bajnak. Sziasztok, itt a Kovácsék Podcast, itt van mellettem Dóri. Sziasztok! Szia Dóri! Téged láthattak a nézők már 3 részben. Az ADHD 1, 2, 3. Ugye az első részben beszéltünk a tünetekről, és hát te beszéltél inkább, ugye én csak kérdeztelek. És második részben az, hogy hogyan lehet gyakorlatilag diagnosztizálni, de ugye magáról a diagnosztizálásról nem beszélhetünk, mert ugye ez pszichiáter feladata, és a harmadik részben pedig megoldásokat adtál, ugye? És most pedig, amit ígértünk, a párkapcsolatokról lesz szó, az ott felmerülő nehézségekről, hogyan lehet megoldást találni abban, hogy ugye közös nevezőre jussanak a párok. Igen. Igazából itt is az ADHD tükrében fogjuk ezt megvizsgálni. Mivel kezdjünk, Nóri? Hát én azon gondolkoztam, hogy legeslegelőször azzal kezdenék, hogy bár segítő szándékkal mindig mondjuk a rossz, vagy tehát az, hogy mik a problémák, mert azt akarom, vagy mindenki azt szeretné, hogyha ismertek lennének ezek a tünetek, és hogy az emberek képbe legyenek azzal, hogy ez lehet, hogy ADHD-s tünet, és lehet, hogy ezzel dolga van, de soha nem beszélünk arról, hogy azért mennyi jót tud hozni az ADHD az emberek életében. Azért beszéltünk a videókban 1-2 jó dologról, hogy azért hogyan lehet a megoldást ugye megtalálni. Igen. És hogy azért én erről is, vagy erről kezdenék el beszélni, hogy mennyit számít az, hogy valaki másképp gondolkodik, hogy másképp közelíti meg a dolgokat. Még mielőtt erről kezdenél beszélni, mondd el nekem létszés, hogy mi az a 3 legfontosabb dolog, amiben segíteni kell párkapcsolati témában. Tehát mi az a 3 olyan terület, ami a legsűrűbben okoz problémát. Igen, az egyik az a piros gombok, majd ezt kifejtem bővebben, hogy mik ezek a piros gombok. A piros gombok, igen. Aztán a kommunikációnak az elsajátítása. Tehát, hogy aki ADHD-s, az nem teheti meg, hogy nem tanul jó kommunikációt, és azzal tulajdonképpen a terheinek a nagy részét egyébként le is tudja tenni. És hát bár a piros gomboknál azért előfordul, de 2 dolog. Az egyik a halogatás, hogyha valaki olyan típusú, hogy halogat, illetve az indulatkezelés, ami egy külön fejezetet igényel szerintem. Tehát gyakorlatilag az indulatkezelés a legnagyobb kihívás. Ugye többféle ADHD van. Igen. Erről beszéltünk szintén a videóban. És igen, ez egy nagy kihívás az indulatkezelés, de ha már erről beszélünk, akkor sokkal nagyobb kihívás a figyelemnek a kontrollálásának a zavara, és az ebből adódó problémák. És ezekre megoldást hogyan lehet? Tehát mi az a módszer, amivel nyilván az önfejlesztés, de hogy mi az, amit lehet, vagy beszélünk akkor mondok példákat, tehát, hogy például kezdjük egy ADHD-s napjával, hogy kezdődik. Vannak olyan ADHD-sok, akik eleve úgy ébrednek, hogy képtelenek fölébredni. Tehát az nem csak az van, hogy ők
nehezen kelnek, mint minden normális ember, ugye örülünk neki, hogy aludtunk és kipihentük magunkat. Ők egyszerűen van úgy, hogy 100-szor visszanyomják a csörgőórát, és nem képesek, és utána egész délelőtt egy ilyen agyi ködben vannak. Most ez egy párkapcsolati szinten mit jelent? Ez már egy ilyen reggeli feszültséget jelent. Ez nagyon jó, hogy itt kezdted a reggelnél, szerintem ez a lehető legjobb megoldás, és akkor utána mi történik? Igen, tehát hogy eleve van ez, aztán van a másik véglet, amikor meg kipattannak az ágyból, és rögtön pörögnek. Ugye az is lehet egy nehézség a társunknak, hogy mi még azért szeretnénk így ébredni, ő meg már a nem tudom, 8. körét futja. Tehát hogy ez is lehet egy probléma. Aztán mondjuk megcsináljuk a reggelit, és akkor kirakja el a tányérokat. Ugye a házi munka. Mivel az ADHD-sok nagy részének van egy olyan problémája, hogy nem képes elkezdeni a feladatot, illetve ha már elkezdte a feladatot, akkor nem biztos, hogy végig tudja vinni. Ez ugyanaz vonatkozik a házi munkákra is. Na most innentől kezdve, hogy éli meg a társ? Nem azt éli meg, hogy ő egyébként erején fölül próbálna nekem megfelelni, hanem úgy éli meg, hogy engem nem tisztelnek, nem szeretnek, nem osztjuk ketté a munkát. Nekem egy gondolat fölmerült most, amikor ezeket mondtad, hogy ez egy normál, vagy hogy mondjam, egy átlagos, inkább úgy mondom, egy átlagos kapcsolatnál is ugye fölmerülnek ezek. Igen. Mégis, hogy miben különbözik erőteljesen, vagy le lehet sarkítani valamilyen módon a különbséget egy átlagos családban lévő ilyen problémákkal kapcsolatban, illetve egy ADHD-s... Igazából csak annyi, hogy amíg egy átlagos ember, hogyha már megérti annak azt a problémakört, hogy igenis meg kell osztani a házi munkát, vagy megérti azt, hogy a másiknak igenis rosszul esik, hogy nincs megosztva a házi munka, ő ugyanúgy megérti, sőt lehet, hogy sokkal jobban megérti, mint mások, viszont nem tud belekezdeni. És mondjuk most itt, ahogy a megosztásnál, nem mindegy, hogy ugye férfi nő vagy nőről van szó, hiszen a mai világban is még mindig tartja magát, hogy minden házi munkát a nőnek kell elvégeznie. Tehát, hogyha mondjuk ADHD-s a nő, akkor ő viszont azzal a kudarccal kezdi minden napját, hogy úristen, tele van csetressel a mosogató, úristen, tök kupi van, úristen, nincs fölporszívózva. Tehát már amikor föl kell egy ADHD-s nő, azzal ő már belefut egy óriási nagy, egy ilyen kudarc falba, és akkor még csak reggel 7 óráról beszélünk. És hogyan folytatódik? Utána úgy folytatódik a nap, hogy mivel mert az ADHD-soknak nehézségük van az időnek a beosztásával, úgynevezett idővakságban tudnak szenvedni, nem feltétlenül érzékelik azt, hogy mennyi idő telt el, vagy nem tudják érzékelni azt, hogy mennyi időre van szükségem. Tehát előfordul az, mondjuk náluk gyakrabban fordul elő, hogy megbeszélsz vele mondjuk egy randevút, és akkor ő végig gondolja, hogy én 7-kor kelek, akkor 7:45-kor találkozhatunk, és nem számolja bele, hogy az odaút fél óra. Tehát, hogy így valahogy, hogy ezekkel egy kicsit az előre tervezéssel problémái vannak. Na most itt vagyunk reggel, és mondjuk egy kocsival mennek, és el kéne érni valahova, és az ADHD-s még gyakorlatilag az Okniánál jár, amikor már el kellene indulni. Ez is lehet egy konfliktusforrás, attól függ, hogy a másik hogy éli meg. Aztán ugye sok esetben az van, hogy tiszteletlenségnek élik meg a késést. Tehát nem úgy vesszük föl, hogy valaki késik, hogy oké, ő ilyen, hanem úgy, hogy úristen, hát ennyire nem tisztel meg, hogy elkésett, mondjuk. Vagy ennyire nem tisztel meg, hogy tudja, hogy én aggódok azért, hogy elkések, és ő mégsem segít nekem.
és ezekből milyen konfliktusok szoktak még lenni a párok között? Tehát, hogy meddig fajul ez a dolog? Ez tényleg a pároknak vagy a habitusán múlik, és azon is múlik sokban, hogy a másik fél hogy áll hozzá. Hogy mennyire támadóan lép fel, mert utána tényleg ez a szó-szót követ, és akkor utána ebből aztán nagy bajok lehetnek. De utána akkor ebből ki tudnak jönni? Ebből a konfliktus helyzetből? Vagy nem hogy, úgy gondolják, hogy mondjuk, nem tudom, tehát hogy kívülről másképp látszik, mint belülről? Akkor így mondom. Azt ugye tényleg mindig párja válogatja, hogy élik meg. Ugye azt azért tudni kell, és akkor mindjárt azért majd fogok hozni egy megoldást, ami szerintem így alapvető, igen. De azt azért tudni kell, hogy egy ADHD-s, amit már többször mondtam, de egy 12 éves koráig gyakorlatilag 20 000-rel több kritikus megjegyzést kap, mint társai. Tehát nagy eséllyel úgy lép a felnőtt életbe, és úgy lép bele a párkapcsolatába, hogy neki van egy stabil, nem vagyok elég, nem vagyok szerethető, buta vagyok érzése. Ezt be lehet osztani, hogy melyiket éri éppen meg. Ugye ezek lesznek a piros gombjai. Tehát mondok egy ilyen példát, hogyha én nem érzem magam szerethetőnek, és azt mondja a férjem, hogy sós a leves, akkor a férjem azt gondolja, hogy sós a leves, hogy legközelebb ne sózzam meg ennyire, ő csak jelez, és ő így enné tovább. De ha nekem van egy piros gombom, és többféle piros gombom is van, akkor én elkezdem azt mondani, hogy sós a leves, akkor én nem vagyok jó háziasszony, ha nem vagyok jó háziasszony, én nem vagyok szerethető, és már ott vagyunk, hogy megcsal a férjem. Tehát, hogy ezek a piros gombok, ugye mondjuk a lányoknál jellemző, hogy ugye azt kapják gyerekkorukban, hogy te egy hisztérika vagy, soha nem fog senki elvenni feleségül, mert nem lehet veled kijönni, vagy ha már elvettek feleségül, biztos, hogy elválnak tőled, mert te ilyen rendetlen vagy, és ezzel az indítatással menni be egy párkapcsolatba, hogy én ezt az üzenetet kaptam 18 évig, amíg én otthon voltam, innen azért nagyon nehéz jól kezelni mondjuk egy kritikát. Hát nem egy könnyű dolog. És akkor pontosan ezért... Igazából mindig gyerekkorra is, ha visszamegyünk, hát, onnan indul, ugye... Igen, tehát hogy... Nagyon sok minden. Igen, az ADHD önmagában nem akkora baj, mint amit a környezet okoz. Ez segítő szándékkal sajnos. Tehát, hogy ez így... És ezért szoktam mindig azt mondani, hogy az alap, amit tudunk csinálni önmagunkért és a társunkért ADHD-sként, az az, hogy mi elmegyünk egy önismereti, bekapcsolódunk egy önismereti folyamatba, és megnézzük, hogy nekünk milyen piros gombjaink vannak, mi az, ami bennünk ilyen indokolatlan dühöt és haragot vált ki. És hogyha ezekkel megküzdünk, és ezeket egy kicsit rendbe tesszük, akkor már is ezek a konfliktusok megritkulnak, hiszen kiegyeltem a nem létező konfliktusforrásokat, mert ezek igazából onnantól kezdve nem létezők, nem valószínű, hogy a férjem, amikor azt mondja, hogy sós a leves, akkor ő tényleg el akar tőlem válni. Tehát igazából te ADHD mentor vagy. Igen. Gyakorlatilag neked vannak módszereid igazából arra, hogy tudjál segíteni az önismeretben? Igen, egyébként igen, de ez bármilyen önismereti tréner valószínűleg ugyanezt csinálná. Először fel kell építeni, hogy mik azok az erőforrások, amikkel meg tudunk, tehát hogy amik segítenek minket abban, hogy egyáltalán ezzel a folyamattal megküzdjünk. Mert, ami szintén nagy probléma, hogy mivel egy ADHD-s, ugye mindig mindent elfelejt, lever, suta, minél jobban igyekszik, ugye annál jobban kapcsol le az agyának egy olyan területe, ami ezért felel, ezért aztán tényleg a dolgok mindig rosszul sülnek el, vagy nagyon gyakran rosszul sülnek el, és vagy önszántukból kezdik el azt érezni, hogy ők úgy se tudják megcsinálni, tehát
még ezt az önismereti utat se fogom tudni megcsinálni, hiszen én ezt az infót kaptam egész életemben, illetve ugye nagyon sokszor látom, hogy szülőként az emberek viszonylag sokáig tartják őket nem túl önálló nevelési móddal, hiszen hát nem bír hazajönni egyedül, hát képtelen rá, vagy nem bírja kiönteni a kancsóvizet, mert úgy is kijönti. Mert hogy az önállóságra nevelés... Tehát az önállóságra nevelést húzza vissza. Igen, akadályozza. Igen, mert hogyha a családnak... Pedig jót akar, az ő gondolatával. Persze, a szülő jót akar önmagának is, a gyerek, majd én megcsinálom helyette, meg úgyse képes rá, meg majd én elintézem helyette, de ezzel nem azt üzeni a gyereknek, hogy tök frankó vagy, és tudsz tanulni a hibáidból, és majd te megoldod magadnak ezeket a dolgokat, tehát, hogy találkozol a saját határaiddal, és megtanulod, hogy mi az, amit kiborítasz, mi az, amit nem, vagy mit csináljál legközelebb, hogy ne borítsd ki, hanem azt tanítja meg, hogy majd én megcsinálom helyetted. És ezzel már is úgy kerülünk be egy párkapcsolatba, hogy majd a másik megcsinálja a helyettünk. Ezt akartam pont mondani, hogy igen, tehát ezt már hozza akkor magával. Igen. Ezt a sémát, hogy majd megcsinálják helyettünk, tehát eleve belépünk egy olyan viszonyba, aminek egyenrangúnak kéne lenni, és csak akkor működik jól, ha az egyenrangú, egy kicsit ilyen megbillant viszonyba, hogy majd én intézkedek helyetted. És abból soha, de soha nem sül ki jó. És akkor, ha tovább vesszük a napot, menjünk tovább a nappal, hogy az ebéd, vagy délután, vagy este, lefekvés, stb. Tehát, hogy ezzel ugyanúgy vannak akkor itt is. Hát, hogy a nap során, ugye ők valahogyan elérnek, ezzel a nagyon viharos reggel után elérnek a munkahelyre. Eleve már a konfliktusok miatt tele van mindkét fél feszültséggel, és jönnek a munkahelyi problémák, hogy egy ADHD-s mondjuk egy meeting 5. percébe veszíti el a fonalat. És nem azért, mert ő nem akar figyelni, hanem például pont azért, mert hogy érdekes, vagy őt érinti, vagy ő meg akarja érteni azt a problémát, amiről beszélnek, de ő neki a saját gondolatait elindítja az éppen beszélő személy, elindul a saját gondolatainak az útján, és mire feleszmél, hogy 10 perce máson gondolkozik, azóta már a kérdő szemek néznek rá, hogy akkor szavazzál. És hogy igazából nem tudja, hogy miről szavazzon, mert ő már rég nincs ott. Tehát, hogy van egy ilyen, hogy én az az érzés, hogy én buta vagyok, de hogy nem buta, tehát lehet, hogy teljesen jó, és sőt, nagyon jó szellemi képességű, de mivel az agya mindig a saját útját járja, ezért ő a beszélgetésük feléből kimarad. mert hogy a saját gondolatait nézi. És erről nyilván nem tehet, viszont igen. önfejlesztéssel így van. meg lehet javítani rajta. Igen. Tehát, ha ezt jól értem. Igen, tehát mikor veszítem, tehát hogy meg lehet azt tanulni, hogy én mikor veszítem el a figyelmemet. Például a neurofeedback az például alkalmas lehet arra, nem mindenkinek, vagy nem egy 100%-os gyógymód a neurofeedback, valakinek ADHD-snek egyáltalán nem segít, de ez úgy néz ki, hogy ilyen kis tappancsokat tesznek az ember fejére, és nézni kell egy filmet, most nagyon leegyszerűsítve beszélek. Jó. Tehát ugye ennél sokkal bonyolultabb a neurofeedback. Nézni kell egy filmet, és amikor elmegy a figyelmem, akkor elkezd így hangyásodni a képernyő. És ezzel segítenek engem abba, hogy felfedezzem, hogy mikor megy el a figyelmem, mikor kúszik el a figyelmem, tehát egy kicsit tudatossá tudok válni. Aztán ez mind a munkahelyi kapcsolati viszonyokban, mind otthon jellemző lehet, hogy mondjuk van egy konfliktus, bármit meg kell beszélni, egy problémát meg kell oldani. És mivel az ADHD-s nehezebben tud figyelni, elkalandozik a figyelme, ezért nagyon-nagyon sok fontos információról egy beszélgetés közben lemaradhat. Amit valahogyan a tudatunk betölt.
És hogy hogyan tölti be a tudatunk ezeket a lyukakat? Hát azokkal az információkkal, amiket mi magunkról tudunk. Mit tudunk magunkról? Hogy mi buták, hülyék vagyunk. Szörnyű egyébként, mi nem vagyunk szerethetők, és akkor már is egy teljesen ártalmatlan, normális párbeszédből óriási konfliktus vagy feszültség születik, hiszen ő úgy éli meg, hogy őt kritikával illették. De nem biztos, hogy elhangzott az a kritika, de ő tudattalanul ezeket a lyukakat így betölti, vagy betöltheti. És ez megint csak önismeret kérdése aztán, hogy én megtanulom megint csak ezeket az önismereti dolgokat, megtanulom azt, például vannak olyan technikák, azt lehet alkalmazni például, hogy leülünk egymással szemben, és az egyik fél beszél egy percig, ezt mérjük. Majd a másiknak vissza kell adnia, hogy mit mondott. Aha. És akkor az, aki beszélt, az ki tudja javítani, hogy igazából én ezt mondtam, vagy azt mondtam. Ez egy gyönyörű, szép folyamat azért, mert egyrészt akinek a megértéssel problémája van, az megérti, hogy fú, hát én tényleg nagyon sok mindent nem hallottam meg ebből a beszédből, én tényleg sok mindent nem adtam vissza, ugye itt még békeidő van, tehát tudunk gondolkodni, és a másik fél is megérti, hogy hát úristen, hát nem engem akar ő tegrecíroztatni, hanem ő tényleg nem értette meg, amit én mondok. És tehát gyakorlatilag a munkahelyi konfliktusok is ugyanúgy a párkapcsolatra kihatnak egyébként? Tehát amikor hazaérkezik, a akkor munkaidő után, akkor ugyanúgy, amit ott felszedett, negatív tapasztalatot, hogy mondjuk igen, így? Igen, azt viszi tovább. Igen, és azt viszi tovább. És akkor mi történik, ha hazaér? Hát megint úgy az van, hogy van egy óriási nagy feszültség, amit már a felek lehet, hogy nem tudnak, vagy nehezen tudnak menedzselni, és otthon továbbra is problémákat kell megoldani. És akkor ez így, itt már nagy újdonság ugye nem jön, mert hogy mindig ez a nem jól értettem, amit nekem mondtak, és beengedem a piros gombomat, tehát hogy ez szokta így eszkalálni a problémákat, vagy a másik félnek a támadó, vagy a támadó, vagy a túlféltő mechanizmusa, mert mind a kettő egyébként ártalmas. Tehát az, hogy amikor én azt mondom valakinek, hogy te már megint hülye vagy, az hogy esik, vagy az, hogy én nekem most diszkomfort érzetet jelent, hogy te nem csuktad be az ajtót. Aha. És nagyon nagy a különbség. Óriási. Mert jogom van diszkomfortot érezni hogy azzal kapcsolatban, hogy te nem csuktad be az ajtót, és én most fázok. Meg fájhat az, hogy te azt mondod, hogy hülye vagy, amikor egyébként egész életemben azt mondták, hogy hülye vagyok. És akkor megint megy tovább a történet. Mi a megoldás? Tehát maga a pár, aki együtt él, ők egymásnak hogy tudnak segíteni? Tehát amikor már mondjuk megtanulták azt, hogy az önfejlesztéssel mi a helyzet? Hát ugye én azt gondolom, hogy egy ilyen önfejlesztő folyamatban mind a két félnek részt kell vennie. Mert azért tehát hogy pont úgy nehéz is most erről beszélni, hiszen most itt mindig úgy beszélünk, mint hogyha egy párkapcsolatban mindig az ADHD-s lenne a hibás. Nyilván nem is erről van szó, meg nem, most segítségre gondoltam, hogy hogyan tudják egymást igen, csak hogy így mondom, tehát hogy azt akarom mondani, hogy nyilván ez a szenárió, amit elmondtam, ez nem minden nap történik, és nem mindig, de érezheti ezt, és én ezt szerettem volna tudatosítani, hogy ez lehet mindig ennek a következménye. És hogy amikor konfliktus van, nem mindig csak az ADHD és a problémás. Ez is egy nagyon fontos üzenet, hiszen
mind az osztályban, mind a családban a gyerek megtanulja, hogy ő a fekete bárány. És már nem nehéz ebbe a fekete bárány pozícióba belekerülni abban a pillanatban, hogy én belépek egy párkapcsolatba. Hát ez a komfortzónám. Nekem ez megy, fekete báránynak lenni, és ezt nagyon könnyen a pár is átveheti, hogy mindenért ő a hibás. De azért ezt ha megtanuljuk a határainkat tisztelni, és egymás határait, a saját határunkat is, akkor nyilván ez a probléma elmegy. De mit lehet csinálni? Minden párkapcsolatban alapból ez egy alap lenne, hogy egymásnak tehát a szeretet, az elfogadás. Igen, az, hogy meghallgatom a másikat. Meghallgatom, vagy beszélgetek, tehát hogy ez egyébként is egy alap történet. De itt jobban ki van egy kicsit sarkítva, illetve azt mondom, hogy nagyobb szükség van rá, mert el tud ketyegni egy átlagos kapcsolat esetleg ennélkül is, de hogyha érintett a család ADHD-ban, akkor mindenképpen kell. Tehát először is ugye az önismeret az azért fontos, mert nem csak az ADHD-snak, hanem a párjának is lehetnek piros gombjai, és az ADHD-s is nyomogathatja az ő piros gombját, ugye? Tehát igenis takarítsuk ki a piros gombokat. Aztán nagyon fontos az asszertív kommunikáció elsajátítása. Ezt azért fordítsd le, hogy nagyon-nagyon röviden mindenki tudja. Ez annyit jelent, hogy általában úgy szoktunk belépni egy vitába, hogy én akarok nyerni. Most az asszertív kommunikáció úgy kezdi a vitát, hogy azt akarom, hogy mindketten jól járjunk a végén, hogy mind a ketten nyertesek legyünk a végén, ezt úgy hívjuk, hogy win-win helyzetet szeretnénk elérni. Aztán mi az, amit még szoktunk tenni? Ugye ítélkezünk, te hülye vagy, te ostoba vagy stb. Ahelyett az asszertív kommunikációban én közlést alkalmazunk, tehát csak annyit, és tényleg csak annyit mondok el, amennyit én érzek, hiszen az az én kompetenciám. Azt elmondhatom, hogy nekem fáj, engem ez megijesztett, nekem ez rosszul esett, és akkor már is a másik fél nem sértődhet meg, hiszen jogom van félni, jogom van megijedni, jogom van megsértődni. Ez az egyik, aztán soha nem szabad azt mondani, hogy soha. Ez egy ilyen víz, de tényleg. Tehát amikor egy kommunikációban azt mondom, hogy te mindig nyitva hagyod az ajtót, vagy másképp, hogy rosszul esett, hogy tegnap nyitva hagytad az ajtót. Igen. Érted a különbséget? Igen. Tehát, hogy azzal, hogy mindig nyitva hagyom az ajtót, azzal engem minősítesz, engem mint embert, azzal, hogy tegnap hagytam nyitva az ajtót, azzal meg egy tettemet, és megadod a lehetőséget, hogy én azon javítsak, hogy csak tegnap hagytam nyitva, de jövő héten lehet, hogy nem fogom nyitva hagyni. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon fontos, és hogyha azt látjuk, hogy csak nem működik ez a sztori, csak nem tudunk zöldágra vergődni, és még mindig egy pogácsán vitatkozunk, vagy általában ezek a viták a semmiről szoktak szólni, akkor viszont fel kell tenni a kérdést, hogy mi az igazi bajod. Tehát, hogy miben tudok én neked segíteni? Hol vagyok én vagy te mit érzel most, mi a valóság, és én ezzel mit tudok kezdeni. Tehát most nagyon röviden, így nagyon-nagyon tényleg leegyszerűsítve az asszertív kommunikációról így ennyi. Aztán például megoldást jelenthet annak a megtanulása, hogy hogyan tudunk brainstormingolni. Nem tudom, hogy... Igen. Hogy ezt szerintem fejtsd ki szintén. Igen, ezt akkor elmondom. Igen. Tehát van egy, ha már a párok eljutottak egy olyan szintre, hogy tudnak még a konfliktusban is egy kicsit hideg fejjel létezni, de nyilván ezt majd elmondom, hogy ezt előre meg kell beszélni, ezeket a szenáriókat, ezeket a rituálékat, békeidőbe kell megbeszélni. De ha békeidőben megbeszéltük, hogy amint konfliktus van, akkor mi brainstormingolunk, akkor ez már ugye azért mind a két félnek egy kivitelezhetőbb helyzet. Miről szól ez? Arról szól, hogy mind a ketten kapnak egy 5 perc olyan időt, amikor csak ők beszélnek. A másik nem szólhat bele. Ez egy
baromi nehéz feladat. Így van. Nagyon-nagyon, ez az egyik legnehezebb dolog, amit a párok nem is tudnak megugrani, vagy sokszor nagyon nehezen ugorják meg, hogy ők az alatt az 5, 10 vagy 15 perc alatt, amíg csak az egyik beszél, ne szólaljanak addig meg. Csönd. Nyilván addig jegyzetel, tehát ennek ez az egy módja, hogy ne felejtsem el, amit mondani akartam, hogy jegyzetelek. Utána a másik mondja el a saját dolgát, és akkor meg a másiknak kell csöndben maradnia, és utána elkezdik a problémákat fölírni, hogy jó van, akkor most ez a problémánk, jó, fölírtunk 5 dolgot, és utána már nem csinálunk más, nem ventilálunk, nem dumálunk, hanem elkezdjük a megoldást keresni, hogy mi erre a megoldás. És mindenki elmondhatja a megoldását, bármekkora hülyeség is. Tehát, hogy én tanárként is a gyerekekkel brainstormingoltam, és volt, hogy gyerek azt mondta, hogy vegyünk pizzát, és fölírtam, hogy vegyünk pizzát. Mert akkor mindenkinek a véleménye számít. És utána, ha megbeszéljük, akkor úgy is, és komolyan vesszük és tiszteljük egymást, akkor úgy is kijön, hogy a pizzavétel mondjuk egy adott konfliktusra nem megoldás, de mégis megtiszteltelek azzal, hogy én komolyan vettem a te véleményedet. De egyébként ez normális. Szóval egy átlagos munkahelyen is ez tök jól működik, tehát persze, de igazából ez nekik egy óriási segítség, ahol ADHD, és amire tudatosan ráviszi. Igen, vissza kell. Igen. Ezt jól értem. Persze, igen. Tehát egy tudatosságra neveli önfejlesztéssel. Igen. Tehát, hogy nagyon-nagyon stabil. Aztán ugye, igen, vagy kérdezni? Nem, mondjad csak. Tehát, hogy fontos például az, hogy kitaláljanak egy olyan időt, hetente olyan időt, amikor visszacsatolnak egymásnak, ami csak az övéké. Amikor a gyereket elviszi a nagymama, vagy nem tudom, tehát amikor senki sem zavarja őket, és abszolút békében tudnak egymásnak visszajelezni. Ez például egy nagyon fontos dolog. Hogy nem az van, hogy 3 hétig eszkalálódik egy fájdalom, egy lelki sértettség, és akkor utána valami egészen másba robbanunk ki, hanem rögtön szólok, hogy nekem ez így nem volt rendben. De ha én tisztellek és szeretlek, akkor megpróbálom megoldani. Mi az a 3 dolog, amit legeslegelőször kell megoldani? Tehát 3 olyan megoldás, akkor így mondom, 3 olyan megoldás, amit rögtön tudnak alkalmazni a párok. Hát ez az asszertív kommunikáció, ez így alap. Ezzel egyébként szerintem így ki lehet egyenlni a problémák egy nagyon-nagyon nagy részét. Ez az önismereti folyamat, hogy legyünk bátrak segítséget kérni. És lehet úgy is, hogy az ADHD-s elindul egy önismereti úton, de az is lehet, hogy ketten elindultok egy önismereti úton, ami tulajdonképpen egy folyamatos mediációról szól, de az talán még mindig a leghatékonyabb. És amit én most így fontosnak tartok, hogy sokszor azt lehet tapasztalni, mind szülőknél, mind pároknál, hogy lelkiismeret furdalást, bűntudatot éreznek az miatt, hogy ők haragszanak az ADHD-sre, vagy már nem bírják. Tehát, hogy van egy negatív érzelmük. És a negatív érzelem miatt nem úgy reagálnak, nem megfelelően, tehát a bűntudat miatt egyszerűen nem állítják föl a saját határaikat rendesen. És hogy én mindenkit arra bíztatok, hogy engedje el ezt a bűntudatot, mert hogy jogunk van rosszul érezni magunkat egy helyzetben, jogunk van haragudni, meg jogunk van megbocsátani, meg jogunk van továbbállni. De hogyha az első lépés nem történik meg, hogy igenis jogom van haragudni, akkor a többi se fog. Tehát, hogy ezzel én egész egyszerűen egy nagyon szép emberi folyamatot tudok megakasztani, hogyha hagyom, hogy a bűntudat felülkerekedjen a tetteimben. Hát a megoldásokat kell megtalálni, mindig ez a lényeg. Igen. Mi az, amit még esetleg szeretnél elmondani a nézőknek? Hát ugye a beszélgetés... Még benned maradt? Nagyon sok minden maradt bennem, úgyhogy mondd. Én a helyedben nem kérdezném meg.
Tehát az egyik nagyon, nagyon fontos, hogy mutattam neked egy képet. Igen, ez döbbenetes tehát, hogy létezik egyfajta vizsgálat, amit úgy hívnak, hogy SPEC vizsgálat, ez egy ilyen CT-szerű valami, ami az agyi aktivitást mutatja. És tehát azt kell megérteni, hogy amikor egyébként az ADHD-snak az agya jól működik, de hogyha azt a parancsot kapja, hogy figyeljen, tehát neki figyelni kell, és ilyen szándékoltan kell figyelnie, akkor az agyterület, ami az egész dologért felel, az tulajdonképpen leáll. Tehát amikor azt mondjuk egy ADHD-snek, hogy figyeljél már, azzal tulajdonképpen azt mondjuk neki, hogy álljon le az agyad, innentől kezdve biztos, hogy nem fog tudni figyelni. Na most ez a kép megpróbálom majd betenni egyébként a videóba, de azon a képen döbbenetes volt a különbség. Egy átlagos agy, meg egy ADHD-s, vagy nem agy, bocsánat, hanem az a bizonyos terület, aminek mi a neve? Segíts? Hát prefrontális kérge, de ott prefrontális kérget mutatja. Nem baj, most így hivatalosan. De ott a képet, amit mutattam neked, ott az egyik oldalon a nyugalmi agy szerepel, a másik oldalon meg ugyanaz az agy szerepel, csak az egyik a nyugalmi. Az agy. Igen, és a másik meg amikor ugyanaz az agy koncentrálni akar. Tehát ez meg még fájóbb, hogy nem arról van szó. Tehát, hogy azért is, igen, tehát nem arról van szó, hogy az a normális meg az ADHD, nem, hanem ugyanannak az ADHD-s embernek, aki amikor flowba van, vagy nem kell figyelni, akkor tök jól működik, és abban a pillanatban, hogy tanárnéni azt mondta, hogy figyeljél már, mert csak akarni kell, onnantól kezdve ki az agyát, kész, onnantól kezdve nem működik. Akkor én ezt félreértettem. Igen, de ez semmi gond, mert igazából ez nagyon jó, hogy mert ezt így mindenki félreérti, mert pontosan, tehát, hogy nem csak te ezt mindenki félreérti, mert olyan hihetetlennek hangzik, meg olyan, de hogy ez van. Hihetetlen. Igen. Úgyhogy most egy picit kifújom az orromat, jó? Most Dóri kifújja az órát, ezt megvárjuk, mert ezt most nem szakítjuk meg az adást vágással. Jó van, oké, mehetünk? Mehetünk tovább, jó? Mehetünk. Na, mesélj tovább. Hát mi az, amit még úgy érdemes elmondani, hogy nagyon próbáltam összeszedni a gondolatot, ez igen, például az is egy jó ötlet, hogy amikor szociális helyzetbe kerül a pár, akkor időközönként keressük meg egymást, és csatoljunk vissza, hogy mindenki rendben van-e. A szociális helyzetek azok annyi konfliktust tudnak hozni, hogy nem, én azt gondolom, hogy nem szabad megkockáztatni, hogy tényleg ezekből alakuljon ki valami. Tehát igenis, beszéljük meg, hogy 20 percenként egy picit így egymásnak visszajelzünk. Aztán például nagyon fontos tudni azt, hogy az ADHD-soknak egy jó része mondjuk túlhallásos, vagy túl erősen reagál a vizuális helyzetekre, ami konkrét példát tudsz hát mondani? Például, hogy lehet, hogy elmegyek a társammal a diszkóba. A diszkóba ugye villog a fény, meg üvölt a zene, és az neki lehet egy trauma. Szó szerint egy ilyen olyan szinten fárad ki mentálisan, hogy onnan már csak üvölteni lehet. Tehát, hogy ő akkor kifárad, olyan állapotba kerül sokkal rövidebb idő alatt, mint egy átlagos ember, mint hogyha nem tudom hány napnyi fáradtságot hurcolna magával, és akkor persze, hogy könnyebben vagyunk feszültek, könnyebben válaszolunk úgy, ahogy nem kéne. Jó, tehát, hogy erre is oda kell figyelni, hogy valamire ők bizonyos környezeti hatásokra esetleg érzékenyebbek lehetnek, és ez okozhat nekik feszültséget. És hogy igen, az ADHD-snek tudnia kell, hogy én hol nem érzem jól magam. Hogy hangok, fények, hol leszek, zajok. Igen. Akár... Vagy például a ruházat, hogy milyen ruhát veszek föl, mert hogy az is egy alap diszkomfort érzetet kelt szinte az egész nap során. De azért azt kell, hogy mondjam, hogy minden az ADHD-s felelőssége. Tehát az ő felelőssége belátni, hogy ő neki mire van szüksége, mi az, ami neki sok, mi az, ami kevés,
és az ő felelőssége jelezni a másik felé, hogy ezt elmondja, hogy igen, nekem ez a sok, ez a kevés, ebben segíts. De a másik fél nem lehet a megoldója. Soha semmilyen helyzetben nem lehetünk a megoldója a másik problémájának. Így, amiről ugye beszéltünk a 3 videóban is, hogy ugye szeressük magunkat, Igen. elfogadás, Igen. önfejlesztés, Igen, és igen. igazából ez a 3 ugye fő dolog, amivel ugye egész jól el tudunk lenni. És onnantól kezdve, hogy tényleg, amikor ezt jól Ez megtanuljuk. mindenkire vonatkozik, persze. Igen. Az ADHD is. Van egy ilyen mondás, Igen. hogy ami az ADHD-snak jó, mindenkinek jó, mert Igen. hogy ő az első jelzője a bajnak. Dóri, nagyon szépen köszönjük a hasznos tanácsokat, meg a beszélgetést. Szívesen. Reméljük nektek is tetszett. Úgyhogy kommentben írjátok meg azt a tippet, vagy azt az érzést, vagy azt az aha érzést, ugye ahogy szoktuk mondani, ami esetleg titeket megfogott. Tegyetek fel kérdéseket Dórinak, megpróbáljuk majd úgy összehozni, hogy sikerüljön is válaszolni rá. És ugye, mert válaszolatlanul nem hagyunk kérdést, úgyhogy köszönjük szépen. Minden jót, Dóri! Szívesen. Sziasztok! Sziasztok. Sziasztok.